és nem hittem volna, hogy ezt még megérem. De csak hogy egy példával hozakozzak elő, nagyon sokan kérdezték meg most is, hogy egészségileg hogy vagyok. Erre a válaszom az szokott lenni, hogyha Európa ilyen egészséges volna, a vén Európa, mint én vagyok, akkor nagyon boldog lennék. Beteg a világ, nagy beteg. És erről eszembe jut egy vicc, el kell süssem, mert éppen ebben a helyiségben hangzott el valamikor, talán vagy 10-15 évvel ezelőtt valamilyen alkalommal, hogy Európa, te büszke nő. Hát, kivénhet örömlány, szinte hihetetlen, és elképzelhetetlen, és érthetetlen, és nem tudom felfogni, hogy ilyen védtelen ez a szerencsétlen Európa, és ilyen beteg, és a betegségére valahogy úgy reagál, mint egy viccbéli székelylegény, akinek az orvos megvizsgálja az adatait, és azt mondja, hogy kedves öcsém, magának a bal oldala akármelyik pillanatban lebénulhat. Erre odakap a nadrágjához, és kigombolja, és benyúl. Mit csinál? Átteszem a jobb oldalra. Hát valahogy így van Európa is. Nagyon sokáig készültem erre a műsorra, és éppen meg akarom kérni Bege Attillát, akit meg kell dicsérjek, mert én is rendeztem annak idején Gyergyóalfaluban 3 évig minden rendezvényt. Én vezettem, úgyhogy tudom, hogy mit művel, hogy máskor csak 2 nappal vagy 1 nappal előbb küldje meg a meghívót, az értesítést a rendezvényről, mert akkor csak 2 napig kell vele gyötrődjek, hogy mit tudjak röviden és szavatosan és értelmesen elmondani. Így 2 hete ezzel foglalkoztam, és végül nem jutottam egyenesbe, nem lehet, hát nehéz. Nem csak az, hogy megértem ezt a kort, mert eszem még van valamennyi, hanem bonyolult a világ. És tulajdonképpen nem is volna szabad bánkódni rajta, már azért jöttünk, hogy örüljünk egymásnak, egymás társaságában meglegyünk, mert a székelyekről mondják azt, talán Tamási Áron fogalmazta meg, hogy az a tulajdonságuk, és jó tulajdonságuk az öreg székelyeknek, hogy egymás mellett ülve és hallgatni is olyan jól tudnak. Hát ezért nehéz most nekem megszólalnom, de vigasztal az a tudat, hogy talán még ezt is az ifjabbak túlélik. Petőfi Sándorról kell szóljak, mert hiszen amit ő a székelyekről írt, azt mindig meg kell ismételnem minden előadáson, mint ahogy megszoktam ismételni a trianoni emlékműnél, ha felkérnek mondani valamit, első dolgom azt mondani, nem ilyen Európát érdemeltünk mi magyarok. Sőt, ez az Európa nem érdemelt meg minket. No most,
vigasz volt számomra az, hogy egyik nagyírónknak a könyvét olvasva jöttem rá, hogy mennyi erőt kellett összpontosítania a világnak ahhoz, Európának, hogy Magyarországot ne hagyja úgy megnövekedni, mint ahogy tette volna, ha nem ellenségünk mindenki. A székelyekről pedig azt írja nagy írónk, hogy az egész Magyarországot beszülte volna a székelység, hogyha teret engednek nekik. Mi székelyek vagyunk valakik így is, és megpróbálunk az lenni, példaképpen mi mást hozhatnék fel, mint akit itt az előbb említettem, Petőfi Sándort, hiszen ilyen dicséretet kihallott még ilyen nagy költőtől, mint Petőfi. Már elmondtam a múltkor, de meg kell ismételnem azt a költeményét, amely így szól, a székelyek. Nem mondom én, hogy előre székelyek, előre mentek úgyis hős fiúk. Ott harcolnak mindannyian, hol a csata legrémesebben zúg. Csak nem fajult el még a székelye vér. Minden kis csöppje drága gyöngyöt ér. Úgy mennek a halál elébe ők, amint más ember mennyegző remén, virágokat tűznek kalapjaik mellé, és dalolnak a harc mezején. Csak nem fajult el még a székelyvér. Minden kis csöppje drága gyöngyöt ér. Ki merne nékik ellenállni? Mennek, repülnek, mint a szél, és űzik az ellenséget, mint a szél a port. Csak nem fajult el még a székelyvér. Minden kis csöppje drága gyöngyöt ér.